Néhány száz méterre a lakóházaktól nyit andezit bányát egy vállalkozó recsken. A gépek már szorgosan végzik a helyszínen a földmunkát, a kőfejtő a tervek szerint tavasszal nyit meg. A beruházásra a kormányhivatal is rábólintott. Az andezitba 33 hektáron tervez andezitet bányászni, a maximális nyersanyagkitermelés 800 ezer tonna lesz évente. A helyiek nem akartak a kamera előtt nyilatkozni, de azt szóban elmondták, hogy leginkább a fölöttük magasodó bányából lezúduló földtől féltik otthonaikat és magukat. A falu másik oldalán egy már nem üzemelői bánya okozta hatalmas tájsebb látható az út mellett. A lakosok arra is panaszkodnak, hogy nem kaptak időben tájékoztatót arról, hogy bánya nyílik a faluban. Ráadásul a polgármester a veszélyhelyzet miatt egy személyben döntött a helyi építési szabályzat módosításáról is, ami ahhoz kellett, hogy a kőfejtőt lehessen nyitni az ingatlanon. A polgármester azzal védekezik, hogy ő betartotta a jogszabályokat. 2020 őszén faluforumot hívott össze, igaz, az csak a hivatalban és a hivatal oldalán tette közzé, így valóban kevesen jelentek meg rajta. A cégben 2020-ban jelent meg egy nagykutya, dr. Fiák István. A férfit sokan kötik össze Kósa Lajossal, aki barátja és ügyvédje egyben a politikusnak. A lakosok szerint az ügyvéd megjelenése után, mintha az engedélyezés is sínre került volna. Kerestük a beruházó céget is. Nagy István, a cég képviselője egy közleményt küldött, melyből kiderül, hogy a cég 2022. novembere óta rendelkezik jóváhagyott kitermelési műszaki üzemi tervvel, ami alapján meg is kezdődött a bányaművelés, amely a környezetvédelmi engedélyben foglalt össze előírás betartása mellett történt. Írása szerint a cégcsoport recsközséget és a helyi civil szervezeteket, valamint gyereksportegyesületeket is támogatja. A munkavállalók becsült száma 20-25 fő lesz. A helyiek azt sem látják tisztán, hogyan fog a kő kikerülni Recskről. A papírok szerint részben vasúton, ám a naponta 2x15 kővel megrakodott vagon rakodása mindenképp hangos lesz, arról nem is beszélve, hogy a meggyötört utakra ráengedett 25 tonnás teherautók mennyire fogják tönkretenni a helyi utcákat. Egy wellness központnak megvásárolt kúria tulajdonosa szintén nem örül a bányának, pert is indított a környezeti hatásvizsgálati eljárás szemben. Mindezek ellenére a bánya be fog indulni, tetszik vagy sem a helyieknek, akik mára már az ablakaikból csodálhatják az erdő helyett a kis sárga bogárnak tűnő teherautókat és kopártájat.